egy újabb értékkel gazdagodott Karcag, egy szép új sportpályát avathattunk, kosárlabdapályát. Miért volt fontos ez, hogy egy ilyen lehetőség is rendelkezésre álljon? Sportot szeretők számára egy új alkalom az, hogy itt tudnak kosarazni, de egyúttal közösségi tér, pihenőhely is, játszótér is van, meg lehet itt kisebb rendezvényeket is tartani. Én gratulálok ehhez a városnak, és mutatja azt, hogy Karcag továbbra is fejlődik. Éltünk a Tauarta lehetőségekkel. Sokan bírálják a Tauarendszert, tehát én azt javaslom, hogy akik bírálják, jöjjenek ide és nézzék meg azt, hogy ennek milyen értékteremtő hatása van, és hogy mennyire szeretik a fiatalok, a gyermekek, de egyébként a felnőttek is az, hogyha egy ilyen létesítmény rendelkezésre áll. Volt már itt korábban egy pálya, egy elbontott felvonulási épületnek az alapját aszfaltozta le annak idején még az első önkormányzat 1990 és 94 között, és nagyon népszerű volt. Sok fiatal szerettem meg itt a kosárlabdát, de ma már ennél sokkal korszerűbb technológiák, megoldások vannak. Ez a szemed gyönyörködtető kosárlabda liget itt a Nagyvénkertben, Karcagnak egy újabb értéke. Éljünk a lehetőséggel, akik szeretnek kosarazni, jöjjenek el mindenképpen. Ez az egyik dolog. A másik pedig az, hogy aki csak társaságra vágyik, vagy szeretné látni azt, hogy hogy játszanak a fiatalok, szerintem nekik is egy kellemes élmény lesz, ha ide ellátogatnak. Most is nagyon sok fiatal van már itt a megnyitó ünnepségen. Mit jelent ez a karcagi sport életében? Hát itt születnek a tehetségek, tehát a fiatalok itt nyitvatartási idő nélkül tudnak kosarazni, és innen fognak majd kikerülni azok, akik utána a Karcagi Sportegyesületben, esetleg más egyesületekben fogják ezt a nemes sportot gyakorolni. Itt kezdődik a világhírnév, ilyen és hasonló pályákon. Ez így volt régen is a Grundon, a vidéki kis foci pályákon kezdtek focizni azok, akik utána válogatottság, sőt világhírnévig vitték. Én bízom benne, hogy a magyar sport erősödését az ilyen és hasonló beruházások is elősegítik. Ahogy a megnyitó beszédben hallottunk, igen aktív Karcagon a sportélet, és most egy új pálya áll rendelkezésre. Miért volt fontos ez az önkormányzat számára, hogy ez a lehetőség rendelkezésre álljon? Karcagon a fiataloknak a sportigényét maximálisan szeretnénk kielégíteni. Az alapszakmám testnevelő, ezt mindenki tudja természetesen rólam Karcagon, és hát nyilvánvalóan ebből kifolyólag odafigyelek, hogy hogy töltik a szabadidejüket. Valóban nagyon sok kihívás van a mai világban. Én azért szeretném, hogyha a szülőkkel, pedagógusokkal, testnevelőkkel, edzőkkel összefogva minél több gyermeket a pályán láthatnánk. Nem csak egy pályáról beszélhetünk, majd látjuk vágóképeken is, hogy ez egy sportliget tulajdonképpen. Miért volt fontos az, hogy ekkora legyen ez a komplexum? Az előtte itt lévő pályát is nagyon-nagyon sokan használták, és láttuk azt, hogy azon túl, hogy már egy elhasználódott pálya volt, szűk is volt. Tehát teret kell biztosítani a fiataloknak, a kosárlabda szerelmeseinek, és hát itt a 6 palánkos pályán erre mindenképpen van lehetőség. A terület adott volt, úgy gondoltuk, hogy ennél jobb kihasználási lehetőséget elképzelni sem lehet. Nézőtér is van, lehet-e majd esetlegesen versenyekre így számítani? Én abban biztos vagyok, hogy az elsők között leszünk, akik streetball versenyeket fogunk szervezni, hiszen elsők között voltunk, akik ezt a TAO lehetőséget kihasználva beadtuk a pályázatunkat a kosárlabdaliget megépítésére. Több TAO beruházás valósult meg az elmúlt időszakban Karcagon. A jövőre tekintettel mit tudunk elmondani, lesznek a hasonló beruházások? Hát olyannyira, hogy terveink szerint még nagyobb beruházásra készülünk. Ezt már Fazekas Sándor volt miniszter úr, országgyűlési képviselő bejelentette korábban, hogy itt egy komoly méretű sportcsarnok felépítése is sor kerül. Nagyon bízunk abban, hogy ez megvalósul, nem csak TAO támogatásból, hanem természetesen más egyéb források felhasználásával is. A kosárlabda megye egyik közkedvelt sportja, ha csak gondolunk a szolnoki sikerekre, hát most talán a gyerekek és a hobbi sport kedvelők kaptak egy pályát. Miért fontos ez ma Jászfajkon Szolnok megyében? Hát az, hogy a szolnoki kosárlabda jött első mondatként elő, ez nagyon tiszteletreméltó, de szerte a megyében nagyon sok településen működik jó kosárlabda. Rengeteg utánpótlás csapat van, és a megyei kosárlabdának az egyik nagyon komoly fellegvár a Karcag. Nem ma, nem tegnap, hanem tegnap előtt, és még nagyon-nagyon hosszú évekre visszamenőleg mondhatjuk ezt.
rengeteg testnevelő edző dolgozott azon, hogy itt a gyerekek a kosárlabdán keresztül megismerkedhessenek a sport különféle szépségeivel. És hát ezekből a fiatal emberekből valóban a szolnoki kosárlabda is profitált, hiszen Boldizsár Feri, Bódi Feri, Ferenci Tomi, Erdei Jóska, ezek innen jöttek Karcag városából, és lettek NB1-es kosárlabdázók Szolnokon. Egy ilyen szabadtéri pálya viszont nem csak az élsportnak, hanem a szabadidősportnak, a tömegsportnak is kell, hogy üzenjen. Minél többen jöjjenek, használják, legyenek levegőn, mozogjanak. Persze ezt úgy is szervezni fogják a testnevelők vagy az edzők. Én biztos vagyok benne, hogy Karcagnak ez nagyon komoly dolog lesz. A megyei kosárlabda nem csak Szolnokról, hanem Jászberényről is szól a legmagasabb szint. A jászberényi kosárlabda bemaradt az A-csoportban, ez egy nagyon komoly teljesítmény, és bízunk benne, hogy erősödik a jövőben. Alá pedig kell dolgozni helyi saját gyerekekkel, ebben nem vagyunk jók, azért valljuk be. Tehát akár Szolnok, akár Jászberény, egyre több gyereket kellene, saját nevelésű gyereket beépíteni. Ehhez viszont több munka és minőségibb munka kell. Mint hogy az egész kosárlabdában látszik, hogy a női vonal az elindult fölfele, és ott van Európa elitjében, a férfi vonal a második szintet tudja elérni. Nagyobb a verseny, több csapat van, több fiú gyerek kosárlabdázik, de ennek ellenére több munka kell a férfi kosárlabdában is. Amit ám nagyon-nagyon említésre méltó, hogy 24-25 ezer gyerekkel, illetve igazolt versenyzővel indultunk el egy 8-9 évvel ezelőtt a kosárlabda szövetségben, most 64-65 ezer kosaras van az országban. Egy olyan hozzávetőleg 150 tornatermet újítottunk fel, egy 25-30 csarnok épült vagy került felújításra, szabadtéri pályákból is kb. 50 az, amit a rendelkezésre tudtuk bocsátani az országnak. Ezt a társasági adó lehetőségei nélkül nem tudtuk volna megtenni. Rengeteg pénz, rengeteg forrás jön össze a szponzoroktól, támogatóktól, akik a társasági adójukat ajánlják föl sportra. Köszönet nekik, és hát a pályaépítésben is köszönet, akik segítették. És ami még talán nagyon fontos, az élsport mellett, hogy az egészségügyben is megjelenhetnek ennek a beruházásnak a lényege tulajdonképpen. Hát minden a kórház mellett van, bízunk benne, hogy a rehabilitációra is lehet majd használni ezt a pályát, de valóban így van, hogy a sport az egészséges életmód egyik alaptétele, aki rendszeresen mozog, az egészen biztos az életét meg tudja hosszabbítani. Nyilván ez kell az egészséges táplálkozás, a nyugodt élet és sok minden más, de azt gondolom, hogy aki rendszeresen tud mozogni, és gyerekkorban hozzászokik ahhoz, hogy a rendszeres mozgás az élete része, annak könnyebb lesz az élete a későbbekben. Hát nem beszélve a közösségi értékekről, hiszen itt föl kell segíteni a másikat, ha elesik, segíteni kell neki, hogyha nem sikerül neki valamit bedobnia. Tehát azt gondolom, hogy az az érték, amit közösségnek nevezünk, itt jelentősen fejleszthető. Valóban az egészségnek, a közösségi értékeknek színhelye. Hát hogy a kórház hogy használja, majd meglátjuk, visszajövünk egy év múlva, megnézzük, hogy a kórház mit tudott tenni.